Boldog és boldogtalan éveim Liszt Ferenccel. Marie Dagout grófné emlékiratai. Marie Dagout grófné vagyok, és most tovább mesélem önnek Franz Liszttel közös és egymást nélkülöző életünket. Talán megérthető, hogy érzéseim tiltják elmondanom. Mit jelent közös sorsunk a hosszú idő alatt, amíg Franz élete szorosan összefonódott az enyémmel. Azokban az években, amikor együtt dacoltunk, felettébb szokatlan körülmények között, a társadalommal, a törvényekkel, sőt, némiképp a közvéleménnyel is, csak is a saját erőnkre támaszkodhattunk. Egymástól függtünk csupán, s mind azt, ami várt ránk, a szenvedély hősies öntudatával óhajtottuk fogadni. Így aztán ezek az évek nem csupán a külvilággal való kapcsolataimat alakították át teljesen, hanem engem is. Lényem legmélyebb rétegéig, mikor 5 esztendő legkeményebb megpróbáltatásai után, melyek csak sújthatják egy nő szívét, szellemét, lelki erejét, bátorságát és büszkeségét, akkor Franciaországba visszatértem, új emberként, teljesen új világba kerültem. No és most ugye ön is azt kérdezi, milyen volt ez a világ, és ki volt az az új ember? Mindez kiderül a következő elbeszélésből. Lejegyzések közben nem érzek sem zavart, sem aggályokat, hiszen életem már nem közös Franz Lisztével. És többé nem fenyeget az a veszély, mint korábban, hogy midőn konfessziót teszek, egyúttal más valaki helyett is gyónok, mert ahhoz se jogom, se kedvem már. Első fejezet. Visszatérés Párizsba. Bizonytalankodás, javaslatok, jó tanácsok. Lamennais Abbé, Georges Sand, Émile de Girardin, első irodalmi próbálkozásaim, Nélida, Béranger. Nos, Párizsba való visszatérésemkor nem voltak határozott terveim. Nem tudtam, hogyan viselkedjem. Őszintén szólva, sejtelmem sem volt róla, hogy életem miként alakul majd. Roppant erős volt bennem az óhaj, hogy jóvá tegyem a rosszat, amit elkövettem, s tőlem telhetően csillapítsam az okozott bánatot. Erre azonban nem az egyház iránti kötelességérzet, vagy az emberek sajnálkozása indítatott, sőt, nem is azoknak az előnyöknek a reménye, amelyekkel a családomhoz való közeledés kecsegtetett. Soha nem jutott eszembe, hogy férjem bocsánatát kérjem. Pedig szíve nemessége, lányom iránti szeretete és irántam megőrzött érzései valószínűleg könnyen rábírtak volna. Megrettentett a művészélet forgataga, amelybe Franz roppant váratlanul, és nekem felfoghatatlanul beleszédült. Fájdalmasan éreztem, hogy oda követni már semmiképp sem tudom, vagy nem is akarom. Iránta való szerelmem azonban túlságosan nagy, sőt, azt is mondhatom, túlságosan tiszta volt a maga romantikus szertelenségében,
Így hát meg sohasem tagadhattam. Minél többet szenvedtem a szerelemtől, annál mélyebbre gyökerezett a lelkemben, s elfojtva is megőrizte büszkeségét. Önbecsülésem látja kárát, ha hagyom rávenni magam, hogy végérvényesen elszakadjak attól a férfitól, akit a világon mindennél jobban szerettem. És talán szeretek is. Bár úgy döntöttem, hogy elhagyom. Egy igen fontos másik ok is arra késztetett, hogy mostani nehéz helyzetemben is őrizzem meg teljes függetlenségemet. Nem akartam elszakadni gyermekeimtől, mert olyan élethelyzetben szültem őket, hogy a francia törvények szerint semmiük sem lehettem, sem nevemet, sem vagyonomat nem örökíthettem rájuk. Ezért is ragaszkodtam tehát ahhoz, hogy részesüljenek gyöngéd gondoskodásomban. Sohasem tagadtam volna meg anyaságomat, noha a törvény teljes szigora és a közvélemény is ellene esküdött. Kissé a családomhoz fűződő kapcsolataim is megszenvedték gőgös törekvésemet az őszinteségre, mely folyton győzedelmeskedett legélénkebb vonzalmaim, s még inkább az érdekeim felett. Ha magam a Franciaországtól távol töltött 5 év alatt nagyon megváltoztam, családunk szelleme, és hogy úgy mondjam, vérmérséklete is megváltozott. Apám és nagyanyám halála, fivérem házassága, az arany középszer kormányzatához való csatlakozása, anyám áttérése, aki sógornőm hatására megtagadta a protestantizmust. Ezeket a körülményeket csak lassanként vettem észre. A vallás iránti közöny, az apai házban és a politikai kérdésekben tanúsított gáncsoskodás, a régi francia nemesség jellemző vonásai most feltétlen jámborságnak és a polgárkirályság konzervatívjai iránti elégültségnek engedtek teret. Mindez ellenszenvessé tett a szemükben minden haladást, és ellentmondott az én szabad, kutató szellemem természetének. Erről az oldalról tehát nehézségeket és akadályokat támasztottak, noha anyám örült a viszontlátásomnak, s nagy igyekezettel fogadott, és én is mindenképp a kedvében iparkodtam járni. Ezért aztán a legjobb szándék mellett is mindkét oldalon akadtak kellemetlenségek és csalódások. Korábbi barátaim az ítélkezésben többnyire oly könnyelműnek, hiúnak, a felejtésben pedig oly gyorsnak bizonyultak, hogy hőn óhajtottam távolmaradásukat. Igazából nem kínálkozott semmilyen fogódzó, nem volt szilárd támpont, nem volt horgony, amelyhez hozzáköthettem volna sodródó sajkámat. Közelben, távolban sehol nem láttam világos és követhető célt. Csupa ellentmondó kötelesség szakadt rám, sem velük, sem a lehetőségeimmel egyáltalán nem voltam tisztában. A kedvem gyorsan elszállt, még mielőtt belevágtam volna valamibe. Egyedül, teljesen egyedül tévelyegtem, mint a költő, szívem és lelkiismeretem éjszakájában. A 7 év, amely Franciaországba való visszatérésem és anyám halála között eltelt, ilyen körülmények közt nyilvánvalóan csak is zavaros lehetett. Ennyi időre volt szükségem, hogy eltökéltségem megerősödjék, és kitörjek a homályból. Mert még ha hallatlan erő volt is bennem, de azért igen sok gyöngeség is, és szívem sokáig tétovázott. Halogattam a döntést,
míg végre követtem a hangot, amely félénken ugyan merész becsvágyra sarkalt. Talán nem is becsvágy szót kellene használnom, mert ezen az emberek általában nagyra vágyást, a tekintély, gazdagság, nagyság és hatalom mohóvágyát értik. Mindez távol állt tőlem. Más okok vittek rá, hogy írói pályára lépjek. S félénkségem és büszkeségem ellenére kiszolgáltassam magam a nyilvánosság keménységének és esetlegességeinek. De mielőtt a kényes kérdésre rátérnék, kissé visszább kell mennem, hogy láthatóvá váljék az út, melyet szellemem bejárt, míg a nyilvános megszólalásig eljutott. Emlékezéseim első részében már szóltam velem született képességeimről. Gyerekkoromtól kezdve megmutatkozott játékaimban a képzelőerő és a találékonyság. Igen fiatalon kezdtem írni. Német szokás szerint naplót vezettem benyomásaimról, sőt, kisebb regényeket is írtam. Ezek a gyermeki próbálkozások, melyek közül néhányat később is megtaláltam, mutatnak már némi természetes talentumot. Nagyvilági életem idején kiterjedt levelezésben csiszoltam tollamat. Leveleim kézről kézre jártak, és a siker hatására egyre többet figyeltem a stílusra, és észrevehetően haladtam előre benne. Kedvemet leltem az elegáns stílusban, és az ékszerekhez hasonlóan a gondolkodás ékszereit is szerettem, ahogy korábban mondogattam. Értelmem azonban, mivel hiányzott az olyannyira szükséges ösztönzés, az egészséges és erős táplálék, tétlen maradt. Mélyebben szunnyadozott, és a szenvedély ébresztette fel, hozta mozgásba és lobbantotta lángra. A viharos légkörben, amelybe hirtelen belecsöppentem, a szerelem egyáltalán nem az a szelíd mámor volt, az a mindenről megfeledkezés, a lélek és az érzékiség gyönyörűsége, amiben elmerülnek a boldog szerelmesek, ahogy a költők megéneklik. Örökké szenvedtem, mégpedig kegyetlenül. Mindig nyugtalan és sérülékeny voltam, kiszolgáltatva ezernyi félelemnek, szerelmem, a felindulás, az elmélkedés, a koncentráció és a küzdelem erőit ébresztette fel bennem. Szellememnek mozgékonyságot adott, s olyan belső erőt, amit korábban nem tartottam lehetségesnek. Genfben, ahol hosszú időt töltöttem, Németországban, Itáliában, ahol felváltva laktam, Torinóban, Milánóban, Velencében, Firenzében és Rómában, igen visszavonultan éltem, néhány kiváló ember szűk baráti körében, és a velük való társalgás, példájuk és rokonszenvük lelkesített és komoly tanulmányokra ösztönzött. Hamarosan hozzá is láttam a tanuláshoz, hogy minden területen előről kezdjem az egészet. A francia filozófiának ama csekély részét, amely nálunk megfér a katekizmussal, s így módon hozzám is eljutott, most kiegészítettem a német bölcselet eszméivel. Kant, Schelling, Fichte és Hegel nyelvét jól ismertem. A metafizika mélységei nem rettentettek el, sőt, inkább vonzottak. Spinoza, mihelyt a közelébe merészkedtem, csodálatos fényt árasztott elmémre, ettől az ateistától, Róma kiátkozottjától kaptam meg mindent, amit Isten lényegéről és fennköltségéről valaha is megérthettem és imádhattam. Nyomban kitöltődött az űr, amelyet az elhagyott katolikus hit hagyott lelkemben, és midőn láttam, hogy az ókori bölcsek erkölcse
Epiktétosz és Marcus Aurelius élete mi jól illeszkedik Spinoza filozófiájához, feltárult előttem minden emberi szentség és üdvösség közös eszménye. Ettől kezdve se kételj, se sajnálkozás nem gyötört már elveszített hitem miatt. A bibliai jó és rossz, menny és pokol mindenestül eltűnt gondolkodásomból. A teremtés kis mindensége, amelyben lelkem ezidáig mozgott, alámerült Spinoza világának végtelenjébe. Hogy emlékezetemet és gondolkodási képességeimet rákaphassam az oly kevéssé szokott tanulmányokra, és hogy stílusomat fogékonnyá tegyem a metafizikai absztrakciók nyelvezete iránt, hasznosnak találtam, ha olvasmányaim legfontosabb fejezeteit lefordítom, és a magam okulására kommentárokkal világítom meg. Franciaországban az én köreimben az ilyen foglalatosság nevetségessé tett volna. Azonban Coppée, de Staël asszony, Madame Necker országában senki nem talált rajta kivetnivalót, hogy egy nő a szellemét meghatározó törvények megismerésére törekszik. Itt a női nemtől nem vitatják el, mint nálunk, a képességet, következésképp a jogot és a kötelességet, hogy a dolgok ősokát próbálja keresni és megérteni. Eszméimet emlékszem például Schellingről írott elmélkedésemre, meg a Spinoza etikája sugalmazta gondolatokra, fel is olvastam néhány olyan ember előtt, akiknek érdeklődésében és jóindulatában bizonyos lehettem. Folytatásra biztattak, sőt, úgy látszott, hisznek is abban, hogy írói tehetségem, gondolkodásom erejéből táplálkozik, egyikük-másikuk odáig merészkedett, hogy fényes irodalmi jövőt jósolt nekem, ha erre a pályára lépek. Ebben azonban csak baráti túlzást láttam, és tanulmányaimat a lehető legnagyobb szerénységgel folytattam tovább, a magam okulásán felül nem volt más célom. Nem sokkal a szörnyű nap után, amelyen elhatároztam, hogy házamat, családomat és egész múltamat faképnél hagyom, és nekivágok a bizonytalan jövőnek, egy reggel szorongó szívvel, nyugtalan lelkiállapotban, ezernyi félelemmel küszködve egymagam voltam otthon. Egy inas hivatlanul a szobámba lépett, és bebocsátást kérő ismeretlen urat jelentett be. Senkit nem akarok látni, fakadtam ki. Az inas távozott, de azonnal vissza is jött. Az úr nagyon szeretné, ha asszonyom fogadná. Vidékre utazik, és úgy látszik, nagyon fontos dolgot akar mondani asszonyomnak. Megkérdezte a nevét? Nem akarta megmondani. Látta már valaha? Milyen a külseje? Nem valami kellemes, kicsi és sovány. Nagy ormótlan csizma, kék harisnya, meg kopott köpönyeg van rajta. Hirtelen villám hasított belém. Franctól tudtam, hogy de Lamennais Abbét Párizsba várják. Azt is tudtam, hogy elhangzott a nevem kettejük közt. Az inas leírása ráillett arra, amit hallottam az abbé barázdák szántotta Breton arcáról és vidékies öltözetéről, bárcsak ő lenne. Kéretem, mondtam minden további fontolgatás helyett. Szívem hevesen lüktetett, hiszen határtalan tiszteletet és csodálatot éreztem. A hívő szavai népszerű szerzője, az abbé géniusza, páratlan lelkiismerete és nagyszerű lemondása iránt. Csak ugyan, ő volt. Megállt előttem, és tétova erőtlen hangon bemutatkozott.
Félénk beszédmódja kevéssé igazolta azt az elképzelést, amit másokhoz hasonlóan én is alkottam magamnak erőteljes személyiségéről. S után szabadkozott a bejelentés nélküli látogatás miatt, azonban sürgeti az idős, az ok, ami idehozta, igen komoly. Reméli tehát, mikor láttam, hogy nehezére esik a folytatás, félbeszakítottam, és néhány szóval biztosítottam nagyra becsülésemről, s arról is, hogy látogatása nálam sohasem lehet alkalmatlan. Míg beszéltem hozzá, lesütötte a szemét, s amikor ő szólt, és én csak néhány közbekiáltással szakítottam félbe, egyetlen egyszer sem nézett a szemembe. Tekintetét jobbra-balra forgatta, vagy lesütötte, és a térdét szemlélte, épp ahogy egy zavarban lévő falusi paraszt tenné egy városi szalomban az úrhölgy jelenlétében. Így aztán, habár nagyon felindult voltam, tüzes szónoklata közben kielégíthettem kíváncsiságomat, és emlékezetemben véshettem a lázadó pap aszketikus ábrázatát. Félicité de Lamennais. Vagy ahogy ifjú tanítványai egymás közt nevezték, Féli úr. Akkoriban jó 65 esztendős lehetett, igen alacsony volt, és szegényesen, sőt, inkább nyomorúságosan festett. Arcát ijesztő barázdák szántották. Hatalmas karvaj orra, sanda, szúrós tekintete ragadozószerűvé tette. Az egész emberen semmi sem volt nyugodt és arányos, minden pillanatban változott a testtartása, hosszú, sovány ujjai görcsösen össze-összerándultak. Őszülő haja tincsekben hullott a homlokába, mely az ellentmondás legcsekélyebb jelére is ráncokat vetett. Fintorogva nevetett, és beszéde hol szédítően száguldott, mint egy hegyi patak, hol pedig zavartan akadozott. Ha azonban sikerült túljutnod első meglepetéseden, hogy másnak látod, mint amire számítottál, akkor erőt és erkölcsi fölényt érzel benne, és ez egyre jobban lenyűgözött és hatalmába kerített. Ehhez az erőhöz, amit csak lelkének jósága múlt felül, természetes szelídség és nyílt szívűség társult, valamint jó akarat, rokonszenv és vágy, hogy szeressen és szeressék. Mindez korlátlan hatalmat adott ennek az idős férfinak a fiatalok között. Egybegyűjtötte, lelkesítette, és az evangélium igéire oktatta az ifjakat, kik tűzbe mentek érte. Nagyszívű, okos férfiak atyukként tisztelték, bensőséges közösséget alkottak körülötte, és imádták, mint primitív korokban a szenteket, vagy mint egy közelgő újjászületés isteni előfutárát. E közösség Francot is, bár nem lépett be közéjük, igen szívesen fogadta. Féli urat elbűvölte csodálatos géniusza, és apai szeretettel viseltetett iránta. Kedvelte a nyughatatlan lelkeket, akiknek itt a földön semmi sem elég. A szenvedély zűrzavaraira, a katolikus gyóntatópap elnézésével tekintett, s még ezen kívül is volt benne valami, amit talán fájdalmas emlékeinek köszönhetett. Előle nemigen lehetett bármit is eltitkolni, mert amit nem mondtál meg neki, azt kitalálta. Franz lelkében is így érzett rá a közelgő válság halvány előjeleire. Mivel sejtéseit kívülről jövő híresztelések is megerősítették, kedvenc fia iránti aggodalmában hirtelen feladta magányát, terveiről azonban senkinek sem szólt, egyszer csak megjelent, és egy atyai beszélgetés során minden titkunkat kiszedte Franzból. Amikor az abbé
eltéríteni próbálván Francot végzetes elhatározásától, minden észérvet kimerített, s látta, hogy őt lehetetlen megingatnia, nem csüggett el, hanem abban a hiszemben, hogy egy asszony gyengébb akaratán nagyobb lehet a hatalma, hozzám jött el, s ahogy leírtam, bele is vágott a fölöttébb kényes témába. Az a meggyőződés fűtötte, hogy beszélgetésünk így vagy úgy eldönti a sorsát annak a két embernek, akik iránt különböző mértékben ugyan érdeklődéssel viseltetett. Sokáig tiszteletteljes csendben hallgattam, de meg kell vallanom, nem tudott meggyőzni. Ékes szólóan, mert azzá lett a kezdeti köntörfalazás után, mihelyt rátért a szíve szerinti tárgyra, ecsetelte a lázadó szellemet sújtó boldogtalanságot, a tisztességes emberek rosszallását, akik rendre elhagyják a kételyt és a megbánást, amely meglepi magányában, valamint a dolgok titkos hatalmát, a makulátlan rend szükségét, amely előbb-utóbb győzedelmeskedik a legnagyobb merészségen is, és bosszút áll a vakmerőn, hiába is reméli, hogy elkerülheti a csapást. Lamennais abbé néma tiltakozást ébresztett bennem, s erre éppen róla vettem példát. Ő vajon miben cselekedett másként? Kérdeztem magamban. Vajon a pap, aki szakít egyházával, a hívő, aki elveti hitének tanait, az apostol, aki kivonja magát az írott törvény alól, és minden kiátkozással dacol csak azért, hogy szíve sugallatát követhesse. Megbánja-e, amit tett, és kész újra magára venni láncait? Nem azt kellene továbbra is vallania, hogy nemes embernek az őszintesség a legfőbb erénye? Az abbét nem vezette félre a hallgatásom. Gyors pillantása, amit apostoli hivatásának köszönhetett, megérezte bennem az ellenállást. Látta, hogy semmit sem tud megingatni bennem. Így hát lemondott arról, hogy észérvekkel próbáljon meggyőzni. Szívemet és érzéseimet vette inkább célba. Elém tárta a bánatot, amit okoznék, vigasztalhatatlan anyámat, anyai símogatásomtól megfosztott lányomat, aki fölött örökre elveszíteném szülői jogaimat. Keserű könnyekre fakasztott ekkor. A szenvedés gondolata, amit enyéimnek okoznék, mélyen, őszintén megindította őt is. Abban a hiszemben, hogy most már legyőzheti ellenállásomat, a lábam elé borult, és átkulcsolta a térdemet. Hirtelen esengővé, szinte alázatossá váló hangon rimánkodni kezdett, hogy még ne tegyem meg a visszavonhatatlan lépést, és néhány hétig, néhány napig gondolkozzam a dolgon. Többet nem is kért tőlem, könyörgött, hogy ennyit legalább adjak meg neki, hogy a belőlem kicsikarni remélt áldozat súlyát enyhítse, továbbra is a térdemet átölelve így szólt. Isten nem akarja, hogy két olyan ember elválasztásán munkálkodjam, akik ennyire egymáshoz valók, akik ennyire arra vannak teremtve, hogy szeressék egymást, és közösen emelkedjenek fel a hit és a szeretet legtisztább régióiba. Egyetlen óhajom van csupán, hogy még erősebbé tegyem szeretetüket, még méltóbbá tegyem őket egymás szeretetére, még méltóbbá a szeretet Istenéhez, aki teremtő ölén akarja őket egyesíteni.
Bátorság, gyermekem, engedjem meg, hogy Francot elkísérjem az egyedüllétbe. Ne hagyja, hogy elragadja, és tévútra vigye a szenvedély. Tisztítsa meg isteni szeretetének lángját. Beszélgessenek egymással, de távolról csupán, míg azt nem érzi, hogy csitul és megtisztul önben a háborgó szenvedély. Ó, micsoda példát adna ezzel a világnak! Micsoda erőt érezhet magában az, aki hatni tud mások lelkére, az Isten művét cselekedheti meg. Kérem, nagyon kérem, egyezzen bele ebbe. Csak egyetlen szót, és úgy távozom, hogy a halandók közt nem lesz nálam boldogabb. Mindkét kezét megfogtam, és gyengéden felhúztam őt. Nem hallgathatom a könyörgését anélkül, hogy ne engednék kérésének, de az Isten szerelmére ne csikarjon ki érzelmeimtől olyan ígéretet, amit akaratom nem hagyna jóvá. Érzem, hogy mindarra, amit kér, igent szeretnék mondani, viszont azt is tudom, hogy alig 1 óra múlva levelet kapna tőlem, amelyben visszavonnám szavamat. Ez pedig sem önhöz, sem hozzám nem lenne méltó. Engedje követnem a sorsomat, mely, tudom, érzem, hogy rettenetes, de már túlságosan késő változtatnom rajta. Lamennais abbé felállt. Az együtt töltött 1 óra alatt most nézett először a szemembe. Tekintetéből mélységes csodálkozást és határtalan együttérzést olvastam ki. Néhány másodpercnyi hallgatás után így szólt. Isten önnel, asszonyom, semmire sem kérem. Imádkozni fogok Istenhez, hogy világosítsa meg, hiszen szereti önt. Visszautazom Lachénybe. Ott várok egyetlen szavára, bárhogy dönt is, jó. Fűzte hozzá habozásom és hallgatásom láttán. Bármit tesz is, aggódó szívem mindig önnél lesz. Azonban még remélek. Sírva csókoltam meg a kezét. Eltávozott. Később megtudtam, hogy ráváró barátjának ezt mondta. Soha nem találkoztam még asszonyban az akarat ekkora ellenállásával. Most csupán egyetlen húr reszket benne. Ha elpattan, mindennek vége. Néhány hónappal később, ahogy kérte, írtam is az abbénak. Válaszának rendkívüli tapintata, tökéletes jósága olyan levelezést indított el köztünk, ami egészen visszatérésemig tartott. Amint Párizsba jöttem, első dolgom volt, hogy felkeressem őt Mansard szobájában, a Beaujon negyedben, egy Chateaubriand sugárúti ház 5. emeletén. Igen, kedvesen fogadott. Aztán ő is eljött hozzám. Gyakran ebédelt nálam, olykor a barátaival, olykor velem kettesben, és hosszasan elbeszélgettünk, ám megismerkedésünk körülményeire sohasem utaltunk. Mindig érezhettem, hogy őszintén érdeklődik erkölcsi és szellemi fejlődésem iránt. Egy napon, mikor barátaim szűk körében búsabbnak és hallgatagabbnak látott, mint máskor, elmentében azt mondta rólam közös ismerősünknek. De boldog is volnék,
Ha ezt a gyönyörű, kettétört virágszálat feléleszthetném, mennyire örülnék, ha támasza és oltalmazója lehetnék. Így érzett irántam akkor is, amikor üdvözölte első irodalmi próbálkozásaimat. Tanácsokat adott. Elhozta hozzám Bérangét, akivel bármilyen furcsa is, bizalmas kapcsolatban állt. Őt tartotta a legtökéletesebb kritikusnak, akivel szellemi alkotásokat megvitathat. Dicsérte tehetségem erejét. Barátságunk persze azért nem volt felhőtlen. A vérmes természetű abbé szertelen volt és gyanakvó, de egyúttal hiszékeny is. Hirtelen lobbant fel benne a vonzalom, és ugyanilyen váratlanul hidegült el. Emiatt aztán égbe kiáltó igazságtalanságokat követett el. Semmiben sem ismert mértéket, nem volt elég körültekintő, túlságosan keveset mérlegelt. Angyal vagy ördög, senki emberfia nem számított a szemében egyszerű halandónak. Magam is áldozatul estem természete ingatagságának, ahogy teljes meggyőződéssel emelt engem nemem összes képviselője fölé, ugyanígy szinte a legalantasabb érzésekre is hajlamosnak tartott. A szabadságról írott esszém dühbe gurította, a vállásról szóló fejezetet merő borzalomnak, azt a részt pedig, ahol a vajudás fájdalmait és a szülés örömeit ecseteltem, naturalisztikusnak tartotta. Állítólag azt mondta, Dagu grófné úgy beszél a szülőnőről, ahogy mások a borjadzó tehénről. És mégis, ha hihetek legbenső érzéseimnek, és annak a hatásnak, amit a szülésről szóló írásom olvasóim legnagyobb részére tett, akkor pillanat magasztosságát és nagyságát ilyen merész tolvonásokkal még sohasem írták le, sem pedig szemérmesebben, megértőbben a természet isteni pillanata iránt, melyben egy lényeges szerint halhatatlan teremtés kijut a fényre. Amikor George Sand, az abbé irányította Le Monde munkatársaként a vállás kérdésével akart foglalkozni, de Lamennais rendre utasította egy levélben, amelyet George megmutatott nekem, s amely súlyosan megbántotta, és a becsmérlő galantéria kifejezéseivel arra intette, írjon inkább egy újabb csinos regénykét. Hiába ragadta magával a forradalmi mozgalom lelkesedése, hiába lázadt fel Róma ellen, mégis megmaradt benne valami a katolikus pap elfogultságából, kicsinyességéből és keserűségéből. A vállástól irtózott, még csak vizsgálni sem volt hajlandó, hogy a protestáns országokban, ahol engedélyezett a vállás, az erkölcs csak ugyan tisztátalanabb-e, a család kevésbé van-e biztonságban. Ítélkezett mindenfajta kétség, a kétség leghalványabb árnyéka nélkül. Indulatos fejtegetéseiben ez a kitétel gyakran vissza is tért. A goethei életfelfogás teljesen idegen volt tőle. Fanatikus volt minden értelemben, ízig-vérig francia, tehát kissé korlátolt és sok tekintetben, például a történelem terén roppantul tudatlan. Ítélkezése bántott, igazságtalannak éreztem, ezért többé nem kerestem a társaságát. Azt hiszem, köztünk nem kevés gondolati és érzelmi kapcsolódásunk ellenére is, alapjában véve létezett valamilyen természet ellenes ellenszenv. Csodáltam, nagyra becsültem. Tetszeni viszont
nem tetszett. Őt ugyan vonzották szellemen bizonyos megnyilvánulásai, ám mindig ugyanazt a néma ellenállást érezte bennem, mint első találkozásunkkor. Nem volt hatalma fölöttem, ezt érezte is. Az én szellemem túlságosan Goethei volt neki. Nem uralkodott fölöttem, ahogy szerette volna, nem tetszett neki, hogy olyan sok bennem a német, hogy Goethe lánya vagyok. 1848-ban a köztársasági mozgalom, melybe én is belekeveredtem, ismét közelebb vitt az abbéhoz. Lamartine találkozni kívánt vele, hogy politikai kérdéseket vitassanak meg. Több üzenetet is küldött neki általam, és az ideiglenes kormány idején többször is nálam ebédelt a két híres férfiú, és bizalmasan elbeszélgettek. Rettentően igyekeztek egymás kedvében járni. Lamartine csodálta az abbé önuralmát és tökéletes józanságát, vagy legalábbis úgy tett, mintha csodálná. Legtöbben elvakult forradalmárnak tartják, mondta nekem egy alkalommal. Ha rajtam múlna, rábíznám a külügyi tárcát. Egy este nálam ismertették Lamennais alkotmánytervezetét. Az volt a kívánsága, hogy a republikánus párt valamennyi kiemelkedő személyisége legyen jelen, és arra kért, küldjek ki meghívókat. Lamartine ellenben, hogy minél háborítatlanabbul beszélgethessünk, azt kívánta, hogy csak magunk legyünk. Egy ügyvéd barátunk olvasta fel a szöveget. Lamennais felhevülten, mintha szerelmes lenne saját művébe, gyakran közbevágott, hogy felhívja figyelmünket a rejtett szépségekre. Lamartine egy díványon hevert, és hanyagul figyelt. Nem sokkal ezután Lamennais leköszönt az Alkotmánybizottságban betöltött tisztségéről, mert tervezete ott sem aratott nagyobb tetszést, mint Lamartine-nél. Június 13-án hozzásiettem, akkoriban a Bozson negyedben lakott, hogy személyes támogatást és anyagi segítséget ajánljak fel neki. Oly nyugodtan ült a székén, mint akinek az egészhez semmi köze, és csupán futólag érdeklődik iránta. Később megtudtam, hogy a biztonság kedvéért mindig tartott 8-10 000 frankot a fiókjában. Bizonyára roppant naívnak vélt ajánlatom miatt. Mindnyájan rettentő szegénynek hittük, hiszen annak látszott. A másik személy, akiről beszélnem kell, mielőtt tovább haladnék, mert bár hatása rám épp oly kevéssé volt tartós, mint Lamennais, ám tőle is nem kevés szellemi ösztönzést kaptam. Akkortájt hasonló agitatív erővel hatott képzeletünkre, mint az abbé. Madame Aurore Dudevant akkoriban járt ifjúsága és tehetsége ragyogó delelőjén. Nemrég jelentette meg első regényét Férfi álnéven, ami izgatta és felbolygatta a közvéleményt. Ő is a társadalom ellen lázadt, bár másféle formában. A nő jajkiáltása a férfi zsarnoksága ellen, lázadás a házassági kötelék felbonthatatlansága ellen, a gőgös Lélia megátkozza a szerelmet. E könyvek olvasása akkori kedélyállapotomban, érzelmeim zűrzavarában nagyon felkavart. A különösség és titokzatosság csak tovább növelte csodálatomat. Ezernyi byroni szóbeszéd járta a fiatal nőről, hogy férfi ruhában jár, dohányzik, elszánt amazonként vadvidékeken és erdőségekben csatangol. Azt is rebesgették, hogy összeesküvő és titkos republikánus összejövetelekre jár,
férfi vagy nő, angyal vagy ördög, ő is a mennyből vagy a pokolból érkezett, mint Lélia. Másokhoz hasonlóan én is elolvastam különös regényeket, és szerzőjüket határtalanul csodáltam. Kellemesen meglepett, mikor megtudtam, hogy szeretne megismerkedni velem. Franztól hallotta, akit Musset mutatott be neki, hogy éppen Franciaország elhagyására készülök, s azt is, hogy miért. A szenvedély ekkora merészségét rendkívülinek találta, akkoriban nagy érdeklődéssel fordult minden eredeti egyéniség felé. Franz ebédre invitálta mindkettőnket az édesanyjához. Az összejövetel meglehetősen furcsára sikerült. Ellentétünk oly tökéletes volt, amilyet művész csak elképzelhet. George Sand nagyon kicsi volt, és fesztelenül fiús bájjal viselt férfi ruháiban még kisebbnek látszott. Sem a melleg domborulata, sem a csípője nem árulta el, hogy a női nemhez tartozik. A derekát összeszorító fekete bársony szalonkabát, a kicsiny, igen boltozatos lábait borító magassarkú csizma, a gömbölyű, telt nyakát körülfogó nyakkendő, a férfi kalap, amit oly lovagi módon tudott rövid, sűrű hajkoronájára illeszteni, mindez nem akadályozta sem a szabad mozgásban, sem pedig a viselkedésének fesztelenségében, inkább a nyugodalmas erő benyomását keltette. Tiszta metszésű koponyája nagyobb, szebb és nemesebb volt arányaiban, mint a teste. Fekete szemének és hajának szépségében volt valami egészen különös, erős és áthatolhatatlan pillantása olyan volt, mintha nem nézne, mégis látna. A nyugalma nyugtalanított, hűvösségében volt valami az antik szfinxekéből. Szépen ívelt homloka nem volt se túl magas, se túl alacsony, arcának alsó fele nem tükrözte a felső rész nemességét. Igen előzékeny volt, s kért, hogy menjek el hozzá. A látogatást még Genfben viszonozná, ha még ott talál, amikor ügyei már nem követelik meg az otthonlétét. Épp ekkor zajlott a vállóper közte és Dudvon között. Eztán engedélyt kért, hogy épp befejezett regényét nekem ajánlhassa. Simon 1836, és arra is kért, hogy írjak neki. Az egy utazó leveleiben örökítette meg a Chamonixban együtt töltött 8 napot. Nekem az Arabella nevet adta. A hatásról, amit rám tett, természetesen semmit sem mondhatott. Különös jelenség. Akárcsak Lamennais abbé, ő is egyszerre vonzott és taszított. Élénken csodáltam szellemét, de valahogy riasztott is. Ő is túlságosan katolikus, még lázadásaiban is, kizárólag a képzelő erejére támaszkodott, vagyis roppantul kivételes élőlény volt. Ő sem tudta elengedni magát, soha nem élveztem igazán a bizalmát, viszont lankadatlanul írásra buzdított. Ha kedve van hozzá, hát írjon, írta egy levélben. Kifejlesztette bennem a természet szeretetét, a dolgok költőisége iránti érzéket, és az ő dicséretének köszönhetem, hogy megszabadultam önmagam iránti bizalmatlanságom egy részétől. Megismertetett köztársaságpárti barátaival, és arra biztatott, hogy jobban fürkésszem ki, és tegyen próbára titkaikat. Segített önmaga megismerésében és kipuhatolásában. 1837 elején, épp amikor Itáliába akartam utazni, kitört a kolera járvány. Ekkor
a legszeretetre méltóbb unszolással meghívott Noámba. 3 igen nyugalmas, szemlélődő hónapot tölthettem nála. Sokat lovagoltunk együtt a Fekete Völgy szurdokaiban, melyeket oly érzékletesen írt le. 2 gyermeke is velünk volt, lánya Solange, szintén férfi ruhát viselt. Szép olvasmányok, tartalmas beszélgetések, asztronómia, botanika és zene, amit oly szenvedélyesen szeretett. Elmélkedések a halálbüntetés eltörléséről, mindenféle olyan eszméről, amit akkoriban emberbarátinak neveztek, valamint a köztársaságról. 3 hónap életre szóló költői emlékem maradt. Mindent meg akartunk reformálni, színházat, költészetet, zenét, vallást, társadalmat. Mindez lázas és beteges volt, mégis termékeny. Mennyire túlfeszítettük a képzelőerőnket és mindenféle képességünket. Szeretet a nép, a szegények, a szenvedők, és az olyan kereszténység iránt, amely többé nem óhajt az eljövendő életre várakozni.